Egyszer volt, hol nem volt, még az óperenciás tengeren is túl, a túlon túl, az innenen innen. Egyszer, réges-régen lent a mélyben ült az ördög. Hosszú idő óta semmi dolga, s körülötte lézeng a sok ördögi szarga. Sürgés, forgás, jő a hírnök, aranytrónusán hallgatja őt az ördög. Egyszer réges-régen lent a mélyben ült az ördög, hosszú idő óta semmi dolga, s körülötte lézeng sok ördögi szolga. Sürgés, forgás, jön a hírnök, s aranytrónusán hallgatja őt az ördög. Térdre borul a hírnök, fenn a földön az emberek boldogok, szántanak, vettek, s arattak, a lányok szendék, az asszonyok hűek, és gyermekeket szülnek. felugrik az ördög aranytrónusáról. Én ezt nem tűrhetem, felborítja őket ördögi ötletem. Aranyat küldök a földre, mit vágyakozva néznek, s elnevezem. Elnevezem, ha mindenhatók néznek. Megindult az arany a rettenetes útján, először félve nézték kissé furcsán, de csillogó színe tetszett nekik, mint a gyermekek a csörgőt a kezükbe vették. Szagolgatták, s bár érezték vesztét a boldogságnak és a békességnek, ha belül megszólaltak bizonyos hangkártyát, mondtak a szépnek, mert változott az érték, és más lett a mérték. Az ízeket, az illatok a számokban mérték, de valami megmaradt annak, ahogy az Úr hagyta itt, és sokan zengik gondolatait. Ha egyszer vége lesz a földön a rossznak, az arany elveszíti régi hatalmát, s az ördög is elveszíti földön lévő uralmát. A rossz emlékeket eltörölni, hogy álmokban legalább szépet álmodjanak. Eddig volt a mese, hát lehetne még tovább is. Így még. Na, hogy jó. És daloljatok a kedvemért.